Sziasztok, Józsi vagyok, Pax énekkarnak egyik gitárosa. Sziasztok, én Norbi vagyok, a Pax énekkar másik gitárosa. Nagymalcsédon tartózkodunk, nagymalcsédi lakosok vagyunk, itt kezdtük működésünket. Tehát egész 93-94-be kezdődhetett, tehát amikor jöttek Esztergomból ferencesek, és hoztak a ő gimnáziumukból diákokat, akik először itt gitáron játszottak Szentmisén. Ez úgy megtetszett nekünk, és akkor kezdtünk mi is elgondolkodni, hogy megtanulunk gitározni, és mink is valahogy így szebbé szeretnénk tenni a Szentmisét. Nagy eufóriával indult egész énekkar, nagyon jól összejöttünk, mint fiatalok, és tetszett. Ez valami új volt, ugye addig nem voltak ilyen énekkarok. Majd persze folytak a idők tovább, nekünk is más elfoglaltságaink voltak, és egyik énekkaros lánkán, Horváth Veronika átvette egy darabig a énekkart, és ő folytatta, mint gitáros. Azt tulajdonképpen valahogy meg is állt egy csapat énekkarunk, és egy bizonyos idő után éreztük, hogy hiányzik ez nekünk, hiányoznak ezek a pintekek, és úgy döntöttünk, hogy ismét összevergődünk. Tehát ilyen kisebb-nagyobb szünetekkel így működtünk valahogyan, és mai napig ugye itt vagyunk és gitározunk. Most ma apukák, persze anyukák, és a gyerekeink is itt vannak velünk, és próbáljuk, ahogyan csak tudjuk, tovább vinni ezt a szép tradíciót. Voltak idők, amikor a énekkarunk több mint 50 fős volt. Jelenlegi állapotunk ilyen 10-15 tag, akik járnak. Hát de többnyire ezek is ma, mint családanyák, fölnőttek, tehát dolgoznak, és nem mindig a lehetséges összejönni teljes számba, tehát ha sikerül is, akkor az többnyire talán csak egy ilyen karácsonyi koncert, ami itt szokik lenni a templomban, ahol több énekkar, helyi énekkar is, még esetleg néha idegenből is jönnek akkor. Hát ez most, ahol most vagyunk éppen, ez a próbahelyiségünk, ilyen kellemes kis helyecske. Itt ez mindjárt a templom mellett van, össze van építve a templommal, és itt szoktunk mindig próbálni. Ez a kedvenc gitárom, ezen szokok mindig pengetni. Gondolkodtunk, hogy mi is legyen valójában a nevünk, és akkor valahogy így a Pax alakult ki, tehát mint béke. Hát cél szerintem az, hogy jól érezzük magunkat, szeretünk énekelni, szeretünk összejönni, és valójában sokszor a Szent Mise után nem bírunk hazajutni, mert még ezt is énekeljük el, még ezt is tehát ilyen nosztalgia is, még hogy milyen jó volt, és akkor így újra áténekeljük a énekeket. A mostani jelenlegi atya, Marian atya, nagyon nagy támogatónk ebbe a énekkarba. Nagyon tetszenek neki ezek a énekei, és tényleg néha szinte sírva fakad, amikor hall bennünket, mert ezek az énekek nagyon szépek, és tényleg meghatóak számára. Ez is egy nagy öröm nekünk, hogy örömet tudunk neki csinálni ezzel is. Olyan céljaink vannak, ugye, hogy beleépíteni a gyerekeinket ugye, ebbe a énekkarba, ezeket a fiatalokat egy megfogni, egy ilyen alternatívát tenni, hogy nem csak ugye otthon ülni a tévé előtt, vagy mobilozni, hanem tényleg ide jönni és dicsőíteni a Istent.
Minden fiatalnak, akik nézik most ezt a videót, szeretnénk üzenni, és buzdítani őket, hogy teljes lélekkel menjenek neki és gitározzanak miséken, hozzák össze a barátaikat, már ez előre visz bennünket, közelebbre Istenhez. Tehát a gitáros szentmisék pénteken szoknak lenni, ha szívesen valaki szeretne bennünket hallgatni, vagy hallani, akkor minden pénteken majdnem összegyünk ide a templomba. Tehát mi voltunk a Pax, menjetek békével. És ha csak lehet, gitározzatok ti is minden templomban. Dicsőítsük a Istent! Újjongó új színe!